Sziasztok! Megérkeztünk a harmadik epizódhoz, tanúsítványkezelés a gyakorlatban. Az első két elméleti rész után megérkeztünk végre oda, hogy a gyakorlatban is megnézzük, hogy a RouterOS berkein belül hogy valósulnak meg a tanúsítványkezeléssel kapcsolatos folyamatok. A mai rövid kis videónk abban nyújt majd segítséget, hogy ezeket a funkcionalitásokat hol találjátok, és egyáltalán ezek közül melyeket tudjátok elérni. A demonstrációkban társam lesz két router, hiszen majd meglátjátok a példákon keresztül szerver, illetve kliens megoldás, kliens oldali tanúsítványok kezelésével is fogunk foglalkozni. Vágjunk is bele, és kattintsunk a Winboxba. A routerünk beüzemelését követően nincs más dolgunk, mint rögtön a System Certificates menüre kattintani, és ott néhány apróságot fogunk majd együtt átvenni. Egyáltalán megnézzük, hogy milyen menük állnak rendelkezésre, bizonyos funkcionalitásokat hová rejtett el a gyártó. Gyertek a Winboxba, és nézzük meg együtt, hogy hol vannak ezek a képességek. Ugye először is a System Certificates menüben találjuk magát a rendszert és azt a keretrendszert, amivel foglalkozni fogunk, de természetesen megtaláljátok a terminálban is, egy New Terminál megnyitásával, ugyan nem a System menü alá sorolva, hanem közvetlenül a fő menüben, a Certificatesben keresendő ez a szolgáltatás. Egy dupla tab billentyű leütéssel ugye megkapjuk rögtön, hogy azon belül milyen további lehetőségeink vannak. De térjünk vissza, alapvetően nem a CLI-vel szeretnélek titeket kábítani, hanem nézzük át a Winboxban rejlő lehetőségeket és menüket. Az első menün, a Certificates menün fogjátok majd találni magukat a tanúsítványokat, amelyeket a router már vagy kibocsátott, vagy éppenséggel kapott valahonnan, és utána a következő 4 fülön pedig valójában az SCEP protokollal kapcsolatos működésnek a különböző segéd szolgáltatásai lesznek elérhetők. Az SCEP a Simple Certificate Enrollment Protocol rövidítésből jön tulajdonképpen. Ez egy automata eljárás lesz tulajdonképpen, amellyel távolról egy kliens a tanúsítvány kibocsátónktól képes lesz majd tanúsítványt igényelni, tanúsítványt kérni tőle. Az SCEP szerver fülön majd ilyen szervert fogunk létrehozni. Az ERA-val itt külön nem foglalkozunk. Az ERA tulajdonképpen egyfajta proxy megoldás, arra képes, hogy a tanúsítványkezeléssel kapcsolatos requesteket, igényeket majd később egy tanúsítvány kibocsátó felé továbbítsa. Vannak olyan környezetek, ahol nem feltétlenül elérhető közvetlenül, vagy éppenséggel tűzfal akadályozza meg a tanúsítvány kibocsátó elérését, ilyenkor segítségünkre lehet. Egyel odébb a request fül alatt fognak majd beérkezni a tanúsítványkérelmek. Az OTP fül szintén ennek a rendszernek a része, hiszen oda majd olyan jelszavakat fogunk létrehozni, melyeket a klienseink mindössze egy alkalommal képesek használni. Innen is jön a rövidítés, One Time Password. Majd az utolsó és talán legérdekesebb része, amiről kifejezetten az elméleti részben sokat beszéltünk Attilával, a CRL, ez a Certificate Revocation List nevezetű lista. Tulajdonképpen itt fogja a rendszer megmutatni nekünk azt, hogy egy tanúsítvánnyal, egy tanúsítvány kibocsátóval kapcsolatosan hol érhető el az a visszavonási információbázis, amiből megtudhatjuk, hogy mondjuk egy nekünk bemutatott igazolványt, egy nekünk bemutatott tanúsítványt visszavonta már a kibocsátója. Mostani videónknak az a célja, hogy ebben a rendszerben megmutassunk 3 különböző viselkedést, 3 fajta tanúsítványkezelési módszert nektek. Az első és a legegyszerűbb, aminek már a legutolsó videóban is jutott néhány másodperc, és valójában tényleg egy RouterOS 7-tel kapcsolatos, nagyon népszerű és biztos, hogy majd később gyakran használt funkcionalitás. A Let's Encrypt tanúsítványok igénylése, illetve azoknak a tárolása lesz. Nézzük meg, hogy működik ez a RouterOS 7-ben. Ugye megnyitva a Certificate menü, ide várjuk majd az új tanúsítványt. Sajnos egyelőre a RouterOS 7-ben az nincs kidolgozva, hogy innen magáról a grafikus felületről pár kattintásra ezt meg tudjuk tenni, terminálhoz kell nyúlnunk, tehát már tudjuk, hogy a Certificates menüt vesszük elő, majd utána kiadjuk az Enable SSL Certificate parancsot, ez fogja engedélyezni, és majd később automatikusan telepíteni a tanúsítványt, amit a Let's Encrypt-től fogunk igényelni. Ugye fontos, korábbi adásokban már megemlékeztünk róla, hogy a Let's Encrypt egy ilyen end-to-end automatizmus, amelyben egy program fordul egy kibocsátóhoz,
igényel tőle egy tanúsítványt egy megadott DNS névre, de az a tanúsító, aki ezt a tanúsítványt kibocsátja, nyilván ezt majd ellenőrizni is fogja, és az ellenőrzésnek a mechanizmusa az, ami valójában itt érdekes. Az ellenőrzés ugye HTTP-n keresztül történik, tehát a megadott, az igényelt doménen a routerünknek elérhetőnek kell lenni, és a www szolgáltatásnak bekapcsolva kell lennie. Hát kiadom a parancsot, a mi esetünkben az mttest.accesspoint.hu nevet használjuk. Elkezdődött maga a folyamat, ilyenkor a routerünk fordul a Let's Encrypt tanúsítvány kibocsátójához, és lezajlik az a folyamat, ahol validálnak most minket. Ugye itt a www szolgáltatásra feltétlenül figyelni kell, hogy az engedélyezve legyen, mint látjátok, ez nálam így is van, és hamarosan megtörténik az autorizáció, ezt akkor fogjuk majd látni és az eredményét tapasztalni, amikor majd a megnyitott certificates listába már itt is van a tanúsítvány. Mint látjátok, a DNS név stimmel, tehát az igényelt DNS nevet visszaigazolva, megerősítve meg tudtuk kapni, és ugye, mint Attilával korábban ezt említettük, vagy mint tudjátok, 3 hónapra történik a Let's Encrypt tanúsítványnak a kibocsátása, ez itt a lejárati időből remekül látszik. Na de hogy tudjuk ezt a tanúsítványt felhasználni? Ugye számtalan olyan szolgáltatás van a routerben, ami tanúsítvány központú, tehát valamilyen módon tanúsítvány meglétéhez, konfigurálásához kötött, ilyen például a www SSL szolgáltatás. Szerencsére, amint ez a folyamat lefut, magát a tanúsítványt a rendszer automatikusan hozzátársítja a www SSL szolgáltatáshoz. A ti dolgotok már csak az, hogy engedélyezitek. Miért is hasznos ez nekünk? Hogyha a routerünket webböngészővel szeretnénk konfigurálni, akkor az ne egyszerű, bárki által olvasható és megszerezhető csatornán történjen és működjön, hanem menjen egy titkosított és hitelesített csatornán. Ez megtörtént, nézzünk egy webböngészőt, begépeljük az mttest.accesspoint.hu, fontos, hogy ugye HTTPS, és betöltődik a routerünknek a login képernyője. A böngészőben, hogyha kicsit kíváncsibbak vagyunk, akkor meg tudjuk nézni, hogy valóban azt a tanúsítványt kaptuk-e. Ehhez rákattintunk a HTTPS fülre, vagy böngésző függően akár az előtte lévő kis lakatra, és meg tudjuk nézni a tanúsítványnak a részleteit. Nézzük a részleteket. Ugye a common name mező, az általános név egyezik, ott a kibocsátónknak a neve, a tanúsítványnak a lejárati ideje, és a hozzátartozó különböző új lenyomatok, a tanúsítási láncban szereplő feleknek az adatai. Tehát siker. És mennyi volt? Tulajdonképpen egy parancsot kellett kiadnunk. Ez nagyon kényelmes. Na de ezen felül a már megszerzett tanúsítvány nyilván másra is használhatjuk. A másik nagyon népszerű megoldás, amit sokan kértetek és sokan használnak nap mint nap, SSTP szerver létesítése hiteles tanúsítvánnyal. Hiszen ha van egy ilyen SSTP szerverünk, ugye a Windowsunkkal bármikor hozzá tudunk csatlakozni, és nem kell tanúsítványokat importálgatni a Windows tanúsítványtárába. Az SSTP szerver engedélyezése, konfigurációja végtelenül egyszerű, de ugye szükségünk van arra a tanúsítványra, ami a megadott doménre szól és közhiteles, tehát valamilyen közhiteles kibocsátó által lett aláírva. Nézzük, hogy ez hogy történik. De fontos, hogy előtte ezt a tanúsítvány beszerzést már meg kellett ejtenünk. Maga a PPP framework része az SSTP szolgáltatás. Az interfész fülön az SSTP szerver gombra kattintva tudjuk engedélyezni. Engedélyezzük, és tanúsítvány kiválasztás. Ugye ez az a tanúsítvány, amit az előbb beszereztünk. Na most egy fontos apróságra érdemes odafigyelni. Ugye az SSTP szolgáltatás, mivel alapvetően HTTPS protokollt használ, ezért ő a 443-as porton, TCP 443-as porton szeretne kommunikálni a klienseivel, viszont ugye pont az előbb, mint látjátok is itt szépen a Winboxomban, direkt ott hagytam az ablakot, hogy erről ne feledkezzünk meg, a www SSL szolgáltatásunk is a 443-as porton működik, így bizony ebből portütközés alakulhat ki. Tehát ebben az esetben általában azt célszerű tenni, és azt szoktuk javasolni, hogy inkább magát a www SSL szolgáltatást konfiguráljátok másik portra, hiszen az eleve adminisztratív feladatokat fog betölteni, nyilván az tűzfallal is fogjátok védeni, vagy akár az allowed addresses mező kitöltésével bizonyos IP címekre, IP cím tartományokra fogjátok korlátozni az elérhetőségét, míg az SSTP szolgáltatást majd a számítógépeiteken konfiguráljátok, ott nem biztos, hogy célszerű külön port információt még megadni, annál nehezebben konfigurálják a felhasználók is. Tehát ebben az esetben én most módosítom, és a www SSL szolgáltatásomat egy alternatív portra áthelyezem.
De mit ér egy SSTP szervert konfigurálás kliens teszt nélkül? Nézzük, hogy mondjuk egy Windows 10-essel hogy tudunk a mi SSTP szerverünkhöz hozzá kapcsolódni. Egy nagyon egyszerű példát fogok mutatni, mindössze egy felhasználót fogunk csak még pluszba konfigurálni, azt a PPP Secrets fül alatt tudjátok megtenni. Nézzük a példát. Létrehozom az én teszt felhasználómat ugyanezzel a jelszóval, de ilyet sose tegyetek, mert ez a legelső, amit a bot programok azonnal ki fognak próbálni. Megadok egy IP címet, amit a tunnelem router oldalára, és egy remote címet, amit pedig a kliensnek fogunk majd kiosztani. Ne lepődjetek attól meg, hogy ezek a címek egymástól nagyon különböző, messze lévő tartományokban vannak. Ugye a PPP frameworkben point-to-point címzést alkalmazunk, ebben az esetben nem releváns a network masknak a használata, tehát akár ilyen elvetemült dolgokat is művelhetünk vele, mint amit most én itt tettem. Na de konfiguráljuk most a Windows-t. Talán egy kicsit furcsán néztek rám, hogy egy Mac-en hogy konfigurálunk Windows-t, nyilván egy virtuális Windows-t konfigurálunk ebben az esetben. Felveszek egy egyszerű SSTP klienst, új VPN kapcsolat beállítása, elnevezzük, kiválasztjuk a magánhálózat típusát, megadjuk azt a DNS nevet, ugye, amire a tanúsítványt is igényeltük, tehát a mi esetünkben az mttest.accesspoint.hu, a magánhálózat típusa SSTP lesz, felhasználó név jelszó, és már kész is vagyunk. Nincs más hátra, mint tesztelni. A csatlakozásunk sikerült is, hogyha átkattintunk és megnézzük a routerünkben, ez egy Active Connections fül alatt már is megjelent az SSTP típusú kapcsolatunk, és kiválóan felépült a csatorna. Ugye milyen klassz, mennyire könnyűvé tette a RouterOS 7 a Let's Encrypt tanúsítványok használatát? És persze ez a megújításokra is igaz, tehát ahogy a tanúsítványunk lejárati ideje hamarosan eljön, úgy a rendszer automatikusan megkísérli újra és újra meghosszabbítani, így szerencsére nekünk ezzel többet nem kell bajlódni. Ugye nem úgy, mint RouterOS 6 esetén, ahol nem elég, hogy importálnunk kellett a tanúsítványt és valahol kívül megcsinálni egy másik hoston, hanem ezt időközönként még ráadásul figyelni, és még lehetőleg a lejárat előtt újra és újra kicserélni a frissebb tanúsítványra. Ezzel egy kicsit el is árultam magam, hiszen ugye háromfajta tanúsítási módszerről beszéltem az elején. Egyik nagy kategória az, amikor ilyen Let's Encrypt automatizáción keresztül tulajdonképpen automatikusan egy közhiteles tanúsítványt igénylünk. A másik módszer, amikor valamilyen tanúsítványt valahonnan kaptunk, valaki kibocsátotta, kiállította. Jellemzően, hogyha valamelyik nagy SSL szolgáltatótól vásároltok közhiteles tanúsítványt, és szeretnétek a rendszerbe beépíteni, konfigurálni, hogy ezt importálással tudjátok megtenni. Ez a harmadik kategória pedig a saját tanúsítványok, a saját tanúsítási szolgáltatónak a létrehozása lesz. Ehhez viszont nagyon jó példáim vannak. Gyertek és nézzük meg együtt, hogy ezek hogyan is működnek. Ugye ahhoz, hogy saját tanúsítási láncot, saját tanúsítót tudjunk létrehozni, ahhoz először is szükség lesz egy úgynevezett Certificate Authority-re, egy kibocsátóra. Egy ilyen cél létrehozása két lépésből áll. Először is a Certificates fül alatt egyfajta templétet hozunk létre, amiben elnevezzük a tanúsítványunkat és kitöltjük a szükséges mezőket. Ezeknek a kitöltése nem kötelező, viszont a Common Name mező az egyetlen, amire figyelni kell, hiszen a Common Name tartalma fog majd megjelenni a tanúsítási láncokban, fog megjelenni a tanúsítványoknál. Ezeket fogják a végfelhasználók, a partnereink leginkább felhasználni arra, hogy eldöntsék, hogy egyáltalán szóba akarnak-e állni velünk, vagy sem. A templétünk alapparamétereinek a kitöltése mellett még arról is rendelkezhetünk a Key Usage fül alatt, hogy az adott tanúsítványt milyen célokra szeretnénk majd használni, de ha nem töltjük ki és egyszerűen csak később aláírjuk, abból, ahogyan használjuk, és abból, ahogyan aláírtuk, a rendszer automatikusan bizonyos funkcionalitásokat automatikusan ki fog választani, tehát valójában ezekkel nem kell foglalkoznotok. Az alapadatok és a template kitöltése után elegendő mindössze az Apply gombot megnyomnunk, és akkor utána a Sign gomb megnyomásával történik az aláírás, ugye ebből származik az elnevezés, hogy ön aláírt tanúsítvány. Az aláíráskor rendelkeznünk kell egy nagyon fontos paraméterről, ami CA-CRL host nevezetű paraméter, ugyanis amikor egy CA tanúsítvány létrejön, ő azonnal rendelkezhet arról, hogy az ő általa biztosított visszavonási lista az majd hol lesz elérhető. Na most a RouterOS esetében maga az elérési útvonal az tulajdonképpen dinamikus, hogy az útvonalnak a további része az hogy fog kinézni.
Viszont a hostot magát megadhatjuk. Ugye a router nem tudja eldönteni és kitalálni idézőjelbe, hogy a routerünk sok-sok interfészén lévő sok-sok IP cím közül melyik lesz majd az igazi, ezért ezt itt kézzel irányítottan illik megadni, és én ezt javaslom nektek, hogy azt az IP-t adjátok meg, amit majd később publikusan elérhetővé tesztek, vagy amit azon a hálózaton elérhetővé tudtok tenni, ahol majd ezt a rendszert üzemeltetitek. Hát én a mintarendszerembe itt most megadom a belső hálózaton felé néző IP címet. Néhány kattintás, és meg is történt az önaláírás. Ugye ez egy viszonylag gyors, armos routerem ma már nem egy nagy dolog. Látjuk, létrejött a tanúsítványunk. Kicsit mélázzunk el a rövidítéseken. Ugye itt van a korábbi Let's Encrypt-es tanúsítványunk, ami KT flaget visel, ami is azt jelenti, hogy trusted, tehát megbízható, és hogy megvan hozzá a privát kulcsunk. Ha fölötte megnézitek a most létrehozott CA tanúsítványt, az pedig KLAT, ami azt jelenti, hogy egyrészt ugyanúgy megbízható, van neki CRL listája, ezt jelenti a nagy L, ugyanúgy rendelkezünk a privát kulcsával, és ez egy authority típusú, tehát egy kibocsátó típusú tanúsítvány lesz. A létrehozáskor ugye a tanúsítványt 10 évre hoztuk létre, azért is ilyen hosszú időre, hiszen maga a CA lesz ugye a szülője az összes innentől kibocsátott tanúsítványnak, hogyha ő mondjuk nagyon hamar lejárna, akkor az általa kibocsátott összes többi kulcs is érvényességét veszíti. Szóval mindig nagyon figyeljetek oda arra, hogy egy CA-t milyen érvényességi idővel hoztok létre. Tegyük fel, hogy a most létrehozott CA-nkat majd arra szeretnénk használni, hogy mondjuk egy IPsec tunnelekkel megtűzdelt hálózatban ne egyszerű, előre megosztott kulcs alapú autentikációt kelljen végezni, hanem tanúsítvány alapú legyen az autentikáció. Ugye ehhez szükség lesz majd, ha úgy tetszik, szerver oldali és kliens oldali tanúsítványokra, na most ezeket a tanúsítványokat a leggyorsabban és a legegyszerűbben SCEP-pel lehet beszerezni. Ez az a protokoll, ami azért felel, hogy a tanúsítványokat a lehető leggyorsabban és legegyszerűbben eljutassa a kliensekhez. Nézzük, hogy kell egy SCEP szervert létrehozni. Átkattintunk az SCEP Servers fülre, és létrehozzuk az első SCEP szerverünket. Ugye először is ki kell jelölnünk azt a tanúsítványt, azt a tanúsítási kibocsátót pontosabban, aki majd ezeket a tanúsítványokat alá fogja írni. Meg kell adnunk egy útvonalat, ez valójában egy HTTP URL-nek lesz majd a része, ahol elérhetővé tesszük ezt az SCEP szervert. Fontos limitáció, amit amúgy majd maga a súgó, illetve hát a hibaüzenet is reprezentál, ha esetleg nem így töltitek ki, hogy mindig per SCEP-perrel kell kezdődnie, csak ezen belül érvényesek azok a tanúsítási kibocsátók, amiket routerosan definiálhattok. Ha a paramétereket megnézzük együtt, két fontos apróság van még itt. Az egyik a valid days nevezetű paraméter, ami azt fogja jelenteni, hogy a tanúsítványunk, amit SCEP-pel kérnek el tőlünk és visznek el tőlünk, mennyi ideig lesz érvényes. Ugye ebben az esetben 24 óráról van szó, tehát 24 óránként újra és újra meg kell újítani. Ezt a paramétert kezeljétek belátásatok szerint, nem biztos, hogy ez egy rossz gyakorlat, tehát a nagyon ritkán és nagyon lassan lejáró tanúsítványokkal az a gond, hogy esetleg meg kell szabadulnunk tőlük, akkor ugye vissza kell vonogatni őket, és a visszavonási listákat sajnos nem mindenhol kezelik megfelelően jól. A másik paraméter pedig a request lifetime lesz, hogy egy adott kérés, ami majd beérkezik hozzánk ilyen aláírásra, az meddig legyen érvényes. Bizonyos idő után nyilván majd elévül. Nézzük, hogy működik az SCEP kliens oldalon. Ezt a folyamatot SCEP enroll-nak is hívják, és nagyon egyszerűen tudunk ilyet a kliensen konfigurálni. Ugye itt az én kliensem, System Certificate szintén, és fölveszek egy új tanúsítvány templétet. Ezt a templétet fogom én majd aláíratni a tanúsítási kibocsátómmal. Ugye a legfontosabb mező a common name mező, ide fogom kitölteni, hogy az én kliensem a client 1.test.net névre hallgat. Nyilván a DNS rendszeremnek ezt fel is kell tudni oldani, tehát ez nem elegendő lépés. És akkor így jön a második, ugye emlékeztek, hogy a CA-nál egyszerűen csak a sign gombra kattintottunk, míg ugye itt a sign with SCEP megoldás lesz a miénk, tehát SCEP-pel szeretnénk aláírattatni ezt a templétet. Amint megnyomtam, már is átváltott requesting állapotra. Ezt nyilván a túloldalon is fogjuk majd látni, akkor a tanúsítványunk még nem él, most történik tulajdonképpen az igénylés. Szerver oldalra átkattintva request filet fogjuk megnyitni, és már látjátok is, hogy itt van egy várakozó tanúsítási kérelem.
és ezt a tanúsítási kérelmet a Grant gomb megnyomásával azonnal jóvá tudjuk hagyni és alá tudjuk írni. Ezt én most itt megnyomom, és ha visszakattintunk a kliensbe, akkor néhány másodperc múlva ez a folyamat meg fog történni. Érdemes a logot figyelni a RouterOS-en, nagyon beszédes a tanúsítási rendszerrel kapcsolatosan. Itt például látszik, hogy már abban a pillanatban, ahogy az SCEP-pel való aláírást választottuk, és először odafordult a rendszerünk, már akkor letöltötte az SCEP szerverről a CA tanúsítványnak a kivonatát, és ezt ő szépen el is tárolta, hiszen ugye ebből tudja azt, hogy az adott tanúsítvány, amit ő megkapott, az hitelese. Kell tudnia ellenőrizni, hogy az az új lenyomat szerepel rajta, mint ami ebben a rendszerben elvárható, aki a tényleges kibocsátója. Ugye ezt látjuk itt a logbejegyzésekben is. És miközben a logokkal variálunk, meg is érkezett már a tanúsítvány, és ugye átváltott a státuszunk idle módba. Tehát tulajdonképpen a tanúsítvány kész, akkor lesz majd legközelebb dolga, amikor a lejárati idő végéhez közeledünk, hiszen akkor ez a mechanizmus újra és újra meg fogja hosszabbítani a tanúsítványunkat. A Certificates fül alatt már látjuk is a tanúsítványunkat, ugye itt van az igényelt Client 1 nevezetű tanúsítványunk, megvan a K és a T flagünk, tehát ez egy Trusted tanúsítvány, és van hozzá privát kulcsunk, és itt alatta ugye látszik, hogy kaptunk egy CA mintát is az SCEP szervertől. Ezzel kapcsolatosan azonnal eszünkbe kellene jusson egy nagyon fontos dolog, hogyha nekünk van CA tanúsítványunk, a CA tanúsítványban benne van az az információ, hogy milyen CRL információt és azt hogy tudunk elérni. Ugye látjuk is, hogy be is automatikusan létre is jött egy dinamikus bejegyzés a CRL listánkban, de sajnos ez invalid. És sokat gondolkozhatnánk rajta, hogy miért invalid, sajnos a Mikrotik dokumentációjából nem fogjuk megtudni, viszont most elárulom, hogy egyszerűen a Certificates fül alatt, ha a Settings gombra kattintotok, akkor már rá is fogtok jönni, hogy miért. Ugyanis alapértelmezetten a RouterOS nem tölti le, és nem is használja az ilyen CRL listákat. Hát fontos, hogyha egy CA tanúsítványt egyszer beszereztek, akkor a Settings menu alatt erről gondoskodni kell. Engedélyezzük is, hiszen úgy tudjuk majd aktívvá tenni. És néhány másodperc múlva, persze a logot megint figyelhetjük, aktívvá fog válni ez a bejegyzés. Higgyetek nekem! Most, hogy aktív CRL listánk is van, így már az routerünk képes lesz az esetlegesen visszavont tanúsítvány információkat is megkapni, tehát tudjuk azt, ha olyan partnerrel szeretnénk beszélni, akinek a tanúsítványát erőszakkal visszavonták, akkor ővele már a routerünk nem fog szóba állni. Tehát ez a folyamat volt a tanúsítvány igénylése SCEP-pel. Sajnos ez nem egy túlságosan szerencsés folyamat, vagy talán nem az egyik legegyszerűbb, hiszen, mint láttátok, a routert üzemeltető operátornak az interakciójára is szükség volt, ami valljuk be azért nem minden nagyvállalatnál várható el, hogy mondjuk egy órán belül egy operátor bejelentkezzen az adott routerbe, és ott meg is nyomja a Grant gombot. Van egy sokkal kényelmesebb módszerettől, és most jön az OTP. De még mielőtt mindenki elszaladna a bankba, ugye már megbeszéltük, hogy az OTP a One Time Password mozaikból jön. Ez egy olyan egyszer használatos jelszó lesz, amivel tulajdonképpen aláírattathatjuk a tanúsítványunkat egyetlen egy alkalommal az SCEP szerverrel. Nézzük, hogy ez a folyamat hogy néz ki RouterOS-en. Tehát átkattintunk az OTP fülre a szerveren. Ugye az első feladatunk az, hogy először is generálunk egy egyszer használatos jelszót. Az egyszer használatos jelszónak még egy fontos paramétere van, azon kívül, hogy egyszer használatos, hogy mennyi ideig lehet azt felhasználni. RouterOS-ben jelenleg ez a lehetőség viszonylag szigorú és keretek közé szorított. Jelenleg a legnagyobb idő, amit megadhatunk, az 1 óra, és a legkisebb idő pedig 1 másodperc. Ugye ezzel tulajdonképpen létrehoztunk egy, ebben az esetben 5 percig felhasználható one-time passwordot, amit egyetlen alkalommal valaki felhasználhat. Nézzük, hogy tudjuk ezt a kliens oldalon igénybe venni. Ugye először is kimásolom a jelszót, hiszen arra a kliensben majd szükségem lesz. Igényelünk egy új tanúsítványt, ez lesz a Client 2 nevezetű, legalább a nevét és a common névmezőt illik kitölteni, és ugye miután a template-em paramétereit meghatároztam, jöhet a Sign via SCEP gomb. Megadom az SCEP URL-t, és nagyon fontos paraméter alatta, amit eddig ugye elegánsan kihagytunk az előző példában, a Challenge Password nevezetű mező, ide kell megadni a one-time passwordot. És ebben az esetben annyi eltérés fog történni az előzőleg bemutatott szekvenciához képest, hogy
Ez az igény azonnal aktívvá válik. Látjátok, hogy amint rákattintottam az OK gombra, azonnal idle módba és sikeres tanúsítvány igényléssel zárult a folyamat. Míg a szerver oldalra, ha átkattintunk, ott pedig azt látjuk, hogy az OTP menüpont alatt már látszik, hogy bizony ez a kulcs, ez a jelszó már used állapotú, tehát már ezt valaki egyszer elhasználta. A kibocsátó oldalon látszik a certificates alatt, hogy már van 2 kibocsátott tanúsítványunk, ezeket i betűvel jelöli a rendszer, mint az első oszlopban látjátok. És tulajdonképpen ezzel a körbe zárult. Így lehet egy tanúsítási kibocsátót és egy tanúsítvány igénylőt, egy klienst egyszerűen SCEP-el mikrotik alatt üzemeltetni. Egy fontos mozzanat még viszont kimaradt. Ugye beszéltünk arról, hogy a tanúsítvány alapú autentikációt használhatjuk például egy kiterjedt IP-szekkel üzemelő hálózatban, a már korábban megszokott vagy használt pre-shared key helyett. Viszont ugye gondoskodnunk kell arról, hogy ezeket a klienseket valamilyen módon ki lehessen zárni, hogyha mégse szeretnénk, hogy képesek legyenek velünk autentikálni. Mondjuk esetleg ne adj Isten a routert eltulajdonították, vagy idegenek kezébe került az a tanúsítvány, amit ki szeretnénk zárni a rendszerünkből, ugye erre való a CRL lista. Ugye fontos, hogy a CRL-t először is használniuk kell a routereknek, másodszorban pedig fontos, hogy egy kibocsátott tanúsítványt törölni a rendszer nem enged. Ezt bizonyára ti is tapasztaltátok, csak visszavonni lehet. Kibocsátott tanúsítványt úgy lehet csak a rendszerből eltüntetni, ha az egész fát letöröljük, tehát tulajdonképpen a CA-tól kezdve le kell rombolnunk az összes létező tanúsítványunkat. Ezt nyilván nem szeretnénk, főleg egy olyan rendszerben, ahol esetleg több 10-100 tanúsítványt is bocsátottunk már ki. Nézzük meg, hogy lehet tanúsítványt visszavonni. Ez szintén Certificates fül, és a kiválasztott tanúsítványt ugye először csalafinta módon eltávolítani próbálnám, de ugye ezt nem tehetünk ilyet, hanem szabályosan vissza kell vonnunk, megnyomjuk a revoke gombot, és ilyenkor átvált a tanúsítvány állapota revokedra. És ha megnézzük a kliensünk CRL listáját, ott majd látszik, hogy már van egy visszavont tanúsítványunk, amit ugye a settingsben már konfiguráltunk, hogy a rendszer használja is, és ezekkel a tanúsítványokkal rendelkező partnerekkel már ne álljon szóba. Ez volt a tanúsítványkezeléssel kapcsolatos sorozatunk utolsó és egyben záró epizódja. Remélem, hogy hasznotokra volt ez a pár perc. Ez a mini sorozatunk talán azért is húzódott ilyen hosszúra, mert szerettük volna, hogy mindannyian tisztában lássatok a tanúsítványkezeléssel kapcsolatosan, és ismerjétek meg, hogy a RouterOS-sel kapcsolatban ezt hogy tudjátok megtenni. Következő epizódokban még biztosan hivatkozunk majd ezekre a felvételekre, hiszen a rendszer számos rétegében újra és újra előkerül ez a téma. Köszönöm a figyelmeteket, tartsatok velünk legközelebb is!